Azért nem erről szól ez, legalábbis az én értelmezésem szerint. Szerintem normális maradhat egy ember, úgy gondolom, azért meg keresztény. És van egy szabadsága, hogyha fáradt, vagy neki az a ruha tetszik. Szerintem a férfi, egy normális férfi, azzal se annyira foglalkozik, hogy most milyen színűre akarja festeni a felesége a haját. Hát lehet, hogy ő a lilát szereti. De akkor fesse lilára. Zöldre. Akkor fesse zöldre. És miért? Júj, valaki jajgat. Hát szerintem egy nőnek Hát hadd érezze, én nem gondolom, hogy arról szól ilyen robot, megnős, férhez mentél, na ne félj, egy jármot a nyakadban, és a pórát tartja az úri figura. Én nem így értem ezt a Biblia verset, hanem szerintem van egy szabadság, egymásnak engedni, elpoénkodni, elhülyéskedni. Ha látod, hogy hát én is voltam egyszer fodrásznál, egy jártam, elmesélem nektek, de Samu volt a hibás, mert ő ment előttem. És láttam, elment, én ugyanahhoz a fodrászhoz elmentem én is. Mert elment az úrhoz az a fodrász, tehát már nem kell haragudni rá. De én nem tudtam, egy női fodrász volt. És mondja nekem, hogy ilyen lágyabb hajam van, ugye szőkés volt, az nem vékony szárú hajam. Most mondja, hogy kellene egy kis dajért tegyünk, hogy tartson a hajad, jobban állnad, akkor én már nagy hajam volt. És erre ott hagyott vagy fél órát. Hát kérlek szépen úgy néztem ki, mint mondjad, az énekes, nem? Zámbo Jimmy. Hallja, megálltam. Mikor eljöttem az istentiszteletre, be kellett mutatkozzak, mert nem ismert meg mindenki. Hát azt hiszitek, hogy tetszett az a feleségemnek? Hát röhög azóta is rajta. És én is röhögök. Hát miért ne röhögjünk? Szerencsére a haja azért nincs nagy baj, mert mondtam is, a fodrászoknak jó dolguk van. Akárhogy elrontja, egy hónap múlva helyre van hozva. Nem kell annyira. Szóval én úgy gondolom, hogy ebben egy ilyen vagányság kell, és szerintem maga Isten is. A Bibliában vannak olyan ígék, ami frontálisan ellentmond egymásnak. Azt mondja a Biblia, hogy ne felelj meg a bolondnak a bolondsága szerint. Következő vers. Felelj meg a bolondnak a bolondsága szerint. Na aztán ez most bogoz ki. Bolonddal találkoztunk, tehát azzal nincsen probléma. Na most hogy bánjál? Azt rád bízza az ége, hogy ezzel a bolonddal érdemes szobálni, másikkal nem. Ennyi. Egyiknek mindent ráhajtsz. Igaz, milyen szépen sütünk, gyönyörű, olyan köd van, amit látunk, nem baj. Igazad van lelkem. Mert kinek kell, hogy haragudjon egy bolondrá. A másik pedig látod, hogy meggyőződött, hogy ő találta ki a spanyol viaszt, meg a meleg vizet, akkor megmondjuk neki, hogy ébredj fel, nem te vagy a tudós. Hát általában a bolondok nagyon okosak maguknak. Mindig könyveket akarnak írni, költeményeket, papíraik vannak, írnak, vagy művésznek képzelik magukat. És akkor az ember elmondja, hogy tényleg nagyon nagy művész vagy, nem tudom, hogy hova lesz, aki meghallgasson, de te azért nagy művész vagy. Tehát azt gondolom, hogy ezt az igét így kell értelmezni. Remélem nem sértődött meg a kedves levélíró, mert ugye 32 éves régisége már nem is szabad neki. Egy kérdés, mondja valaki. Én megbocsátok, de nem felejtek. Ez bűn? Szerintem nem. Azt gondolom, hogy itt van 3 dolog, amit el kell válasszunk. Megbocsátás, új esélyadás és a bizalom. Az, hogy valakinek megbocsátasz, az nem azt jelenti, hogy te új esélyt kell adjál, hogy újra megcsináljen, vagy átverjen, vagy hogy bízz benne. A megbocsátást a Biblia keresztények számára kötelezővé tette. Nekünk Isten megbocsátott, mi is meg kell bocsássunk másnak. Pont. De az nem jelenti, hogy aki téged átvert, akkor mondod, te nem adnék kölcsönpénzt újra, múltkor elverted, de még adnék. Mondja, én tudnék, megforgatnám a pénzedet. Tehát amikor így mondják, akkor tudod, az úgy el fog gurulni, már nem látsz abból többet. Mondod, te most nem aktuális. Tehát én azt gondolom, hogy a megbocsátás kötelező, a bizalom először, ha eljátszák, másodszor nem vagy köteles megadni. És az nem kell,
hogy elfelejti, hát abból a szempontból nem kell elfelejteni, mert ha az az ember, aki rendszeresen megsért, akkor nem kell esélyt adni neki. Úgy kell, olyan kapcsolatot kell felépíteni, hogy ne tudjon ezt még egyszer megsérteni. Mindenkivel olyan kapcsolatot kell tartani, hogy ne tudjon megsérteni. Annyira kell közel engedj mindenkit, hogy az orrodat ne érje el. Van, aki csak simogat, azt egész közel engedheted. De aki fricskázni akar, azt jó távol kell hagyni, hogy fricskázzon egyedül. Fricskázza magát. Tehát azt gondolom, hogy Isten is így bocsájt meg. Legalábbis a Máté Evangélium 18. rész alapján, amikor Isten megbocsát a szolgának, és az a szolga nem bocsát meg a szolgatársának, és akkor visszakerül a király elé, és azt mondja, hogy mert te nem bocsátottál meg, ezért a te bűnedet meg leszel büntetve a te bűneidért. Tehát azt gondolom, hogy Isten is megbocsátott nekünk, nem emlékezik meg, de ha mi nem bocsátunk meg egymásnak, akkor visszaeső bűnösként bekerülhetünk, azért nagy bajba kerülhetünk. Tehát azért úgy gondolom, hogy nem kell, a kereszténység nem naívságról szól. És nem hülyék gyülekezetekkel legyen, hogy gyere, ezek frájer hülyék, hagyj békét, úgy se tudjak. És találkoztam olyannal, azért jött a gyülekezetbe, és nézte, hogy kitől lehetne pénzt kérni kölcsön. Mi mondom? Másik azért, hogy hol van egy csajszó, hogy vigyél el. Szóval azért ez nem kellene ezeknek így bedőlni, hanem legyünk normálisak. Úgyhogy adott esetben megbocsátani mindenkinek kell, de hogyha azért érdemes elfelejteni azért a sérelmet, hogy benned ne okozzon ez. Az se jó, hogy megbocsátottam, de Uram, a te igazságszolgáltatásod is se agyon. Hát így élni elég rossz. Az ige azt mondja, hogy imádkozzatok azokért, akik titeket átkoznak, és ne átkozzátok. Ne úgy aludj, hogy az Úr tegyen igazságot, de közben az ideged már, a vérnyomásod 200 mérgetben. Nem jó, se a hasnyálmirigynek, sem érdemes meghalni szerintem senkiért. Magas vérnyomás, meg a gyógyszer nagyon drága, tehát nem érdemes. Most a héten is olvastam egyet. Valaki kikapott, villanyszámlát kapott, vagy valamit. De múlt héten is olvastam egyet, az vízszámlát kapott, ez villant. Amikor meglátta, 15 000 eurós villanyszámla jött ki. Meglátta, felment a vérnyomása, meghalt. Aztán kiderült, hogy tévedés. Ilyen a megbocsátás. Nem érdemes meghalni. Borzasztó energiát viszel. Nagy vonalúnak kell lenni. Megbocsátom, annyit csinálok, hogy még egyszer ne égesd meg az óromat. Mi a hit? Hát egy kicsit teológiai kérdés, inkább azt mondanám, hogy mi nem a hit. Mert mi magyar nyelven mondjuk, hogy én azt hiszem, és akkor közben mi azt mondjuk, hogy azt remélem, vagy azt gondolom. A remény az nem hit, a képzelet az nem hit, a hiszékenység nem hit, hanem a hit két dologból áll. Azt mondja az ige, a reménylett dolgoknak a valósága, és a nem látott dolgokról való meggyőződés. Tehát a valóság és meggyőződés. Inkább ezt úgy hasonlítanám, mikor itt a belsődben valamiről van egy meggyőződésed. Valamiről meg vagy győződve. Nem azért, mert olvastál után, úgy érzed, hogy ez így van. És ez a hit a szívbe születik meg az emberbe. Nem a semmiből, és nagyon nagy baj, hogy sok keresztény nem hisz. Szerintem nem hisz. Hanem hiszékeny. De az Úr segítsen, hogy nőjünk a hitbe, és ne a hiszékenységben. Még maradt egy kicsi idő. Nekem az lenne a kérdésem, hogy hogyan lehet megkülönböztetni azt, amikor Isten, vagy a Szent Szellem szól hozzánk, vagy a saját gondolatunk. Ez nem olyan egyszerű kérdés. Az abba a kategóriába tartozik, hogy hogyan vezet az Isten. Sokszor, Uram, szólj hozzám. És én el vagyok csodálkozva, némely keresztény úgy beszél, hogy hozzá így szólt az Úr, az úgy is, mint a direkt vonal. Hát szerintem a jeruzsálemi rabbinak esetleg van ilyen vonala, de én nem hiszem másnak. Hogy az Úr ezt mutatta, azt mondta, miről ember, úgy beszélsz, mint mennél minden 5 percben be